Most húzza az ágyat. Aha. Jaj, ez a pálma magas nekem, egész nyomó. Én nem megyek ma innen át. Jó, nem baj, maradom. Én mehettek, én Nézd a kis bombót. De hol vannak itt? Hát én az. Ja, az más volt nálatok, nem itt van. ez nem ilyen aranyos, mint ez. Nem menj már el. Hello. Nézd, figyelj, belekötött a fába, nézd, löködik. Ó, gyere már ide. Nagyon kodott. Jó van. Melyik az Éva? Ez az el? De ez kicsi. De ez kicsi. Ott azt nem látom Milyen háta van, mint Pirinek, nézd már. milyen Pirinek. Nézd meg a picsányát. De milyen pici. De mit csak, hogyha bemennék közé? Téged? Megvasszálnak. Ez sima van.